Jézus megszületik vala a júdai Betlehemben, Heródes király idejében. És így még keletről királyok jövének, de vezék őket Gáspár, Menkért, Koldizsár. És íme a csillag, amelyet napkeleten láttak, mindaddig előttük megy vala, ami odaérvén, megáll a hely fölött, ahol a gyermek vala. És útra kelt a három király, 5 szolgálójával és 3 szamarával. És vándorolnak hegyeken, völgyeken keresztül, és ahova bekopogtatta, és vendégszerető házra találta, ott regeléssel fejezték ki jó kívánságaikat. Csak nem ők azok, beengedjük őket. Gyertek, kedveseink, gyertek beljön. Nem született a Mesiás, akit a világban, világos a hírnökei szóban és énekben. Szabad legyen elmondani a ház belsejében. Mert nem szent vagyok, szépen a házba, csendjön fel Glória, Isten magasztalva. Glória szálljon a mennybe fel, jöjjön a földre a béke, az emberi szívbe a jó akarat. Ébredjetek, basztó, Mesiás született. Angyalság hirdeti az Isten emberre. Csodapasztrók üdön Betlehemben, csodát őrüznek éjjel a mezőben, csodát őrüznek éjjel a mezőben. Hol vannak a társai? Hol a többi pasztor? Betlehemnek meg pusztáján egyedül kanyázol. Itt vagyok én is, talán egy kicsit késtem. De kint a pusztában, angyallal beszéltem. De kint a pusztában, angyallal beszéltem. Én Bátramba jöttem, engedelmet kérek, hosszú útról jöttem, tudom, nem ismernek. De azt is tudom, hogy itt jámbor népek laknak, minden téli hivatalban engem ki nem tudnak. Én már én megjöttem, másra a tégedet, gondoltam, az öreg is eljön majd bele. Nincs itt végzőnek, jaj, szegény nagyobbó, biztosan elaludt morga is valamit. Itt vagyok, ne sokánkodjatok, ismerem az utat, ide találok. Sokszor megjártam már sárban és esőben, nyájat megeltetve a kies mesőben. Pásztorok, pásztorok, örömet hirdetek, mert ha néktek született, az ti üdvösségetek. Barlangban, jászorban, szénában, kójában, Istennek egy fia, alle, alleluja. Elfáradt az öreg, alszik a jászornál, vezet, hogy hencegek odakinn a nyájnál. Öreg van szegényke, zörögnek csontjai, alig bírta magát, idáig boszolni. Ne is csodálkozzunk, ne hívj a korterhen, szavát megtartott, de eljön Betlehembe. Ébresszük fel szegény, majd alszik a nyájnál, közöljünk sem most Jézus, szívünkre királya. De jó pásztorok, ti is ébredjetek, kis Jézus jászlámmal zengjetek énekel. Dicsőség mennyben az Istennek, dicsőség mennyben az Istennek. Az angyali seregek, igen így énekelnek, dicsőség, dicsőség Istennek. Nagyapó, talán bizalmodik, ne hozd arra szégyen, ne aludjon itt. Mi bajotok van? Hagyjatok engemet, hogy ne legelőzzük, hogy aludjak egyet. Nagyapó, Jézusnál vagyok. Ébredjen már gyorsan, nehogy szépen. Evattok, pásztorok, hogy miért nem szóltatok? Őszülek fejemre, ízségem fosztatok. Nem baj az, nagyapó. Jézuska megérti, az öreg szóval mindig értékeli. Beszéljen nevünkben, köszöntse őt szépen, köszöntse imádja minden nekünkben. Egyik jönnelésnek nem mondhatok nekem, ó édes Jézusom, hát elég tértelek. Karácsonynak éjszakáján, Betlehemnek őspusztáján, hoztál
a szívem, tudom, nem ünnepli. Isten áldjon meg, ne haznodd az áját, töltse meg az Úr csűrét kamaráját, töltse meg az Úr csűrét kamaráját. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Az ünnep, amikor a szokásosnál gyakrabban eszünkbe jut, hogy a szeretet nem fényűzés, hanem életfeltétel. De inkább rajtatok, embereken múlik, hogy mennyi örömöt és szeretetet ajándékoztok egymásnak. Milyen szép is lenne, ha a Földön az összes felnőtt és gyermek legalább karácsonykor szívfőjövő ajándékokat kaphatna, és minden magányos lélek boldog lehet. Szép karácsony, szép zöld hajó. Jó
hajú kisfiút. Nem félek én, csak a kutyáktól, meg a baktoroktól. Ne félj, őket nem eleszik a templomban. Neked viszont így van kell. Kísérj el valaki. Jó, kísérd el. Nézd mekkora éjcsapok! Gyere, várjunk be néhányat! Most menjünk, és mondd el ezt a szép verset mindenkinek.